A nyári hónapok aszályos időjárása a parlagfű növekedésére is negatív hatással volt. Sokkal alacsonyabbak maradtak a növények, rövidebb volt a virágzási idő, így kevesebb pollent szórtak a levegőbe. Szakemberek szerint a jól sikerült tavaszi gyomírtás, valamint a 270 ezer hektár nagyságú terület légi felderítése is segített a parlagfű elleni védekezésben. A földhivatal gazdászai a földi felderítéseket egy előzetes hálóterv és bejelentések alapján vizsgálták. Végül 126 darab területre szabtak ki bírságot. A bírság mértéke úgy alakult, hogy a kisebb foltoknál ugye az 1 hektár alatti, 0-tól 1 hektárig terült területen nagy 15-50 ezer forint bírság lett kiszabva. Nagyobb területek is előfordultak, elhagyott tarló területek vagy nem megfelelően alkalmazott zöldítési területek ott, ahol nem szántották, illetve nem művelték a területet. Ott nagyobb területeken is voltak parlagfüves foltok, itt akár 300 ezer forintot is kiszabtunk. Ugye a bírság mértéke 15 ezer-től 5 millió forintig, de a milliós bírság fölött nem volt a idén. A bírság közel 470 termelőt érint, a befizetések folyamatosak, az eljárást azonban a tulajdonviszonyok tisztázása hosszabbítja. Eddig nagyjából 2,5 millió forint érkezett be, de a számítások alapján ez az összeg körülbelül a 4 milliót éri majd el. A parlagfű pollenek után novemberben a házi poratka szaporodik, valamint nagyszámban fordulnak elő a kültéri gombaspórák is. Sajnos alig van az allergiásoknak felszusszanyási idők, mert ugyan elmúlt a parlagfű allergia, illetve a gyomnövény allergia, de sajnos mi szakemberek tudjuk, hogy egy bizonyos fokú hiperreaktivitás még megmarad a betegeknél, tehát pollen nélkül is allergiás tüneteket produkálnak. Ugye akkor ez eltart novemberig. Novemberben, mint említettem, itt vannak a gombaspórák, itt vannak a háziporatkák. Na van egy-két hónap szusszanás, és akkor február végén már van a mogyoró és a barka. Mivel a megfázás és az allergia tünetei hasonlóak, az allergológus azt tanácsolja, ha minden évben ugyanabban az időszakban jelentkeznek a tünetek, illetve a környezetünkben velünk egy időben más nem beteg, érdemes kivizsgálásra menni.